Akár 2 hónapot is kell még várniuk május 15-e után a vendéglők, bárok és kávézók tulajdonosainak, amíg újra kinyithatnak. Ezt Ludovik Orbán kormányfő nyilatkozta, aki szerint ez az iparág túl nagy epidemiológiai kockázatot jelent. Fokozatosan enyhítik a korlátozásokat május 15-e után, hangsúlyozta Ludovik Orbán. A miniszterelnök szerint az ezzel kapcsolatos döntések meghozatalakor egyetlen szempontot tartanak szem előtt, és pedig a járványtani kockázatot. Elmondta, külön szabályokat vezetnek be a tömegközlekedéssel, illetve a benti helyiségekben zajló tevékenységekkel kapcsolatban, és ezek a közintézményekre és magáncégekre is érvényesek lesznek. A kormányfő közölte, a nagy bevásárlóközpontokon, a mallokon kívül május 15-e után újraindul a kereskedelem. Továbbá megnyithatnak a szállodák, viszont érvényben maradnak a korlátozások a vendéglők, bárok, kávézók esetében, mert ezek nagy epidemiológiai kockázatot jelentenek. A szállodai foglalások iránt megnő majd a kereslet, és értem azt, hogy a vendéglőkre is szükség van, de ezek még nem nyithatnak ki. Persze az emberek szeretnének társalogni, pszichológiai szempontból is fontos ez, de annak ellenére, hogy a szállodák, kávézók és bárok nagyon érintettek, az emberek egészségét kell előtérbe helyeznünk. Ha a hazai bruttó összterméket nézzük, ennek az iparágnak a hozzájárulása nem annyira jelentős, úgyhogy még 1,5-2 hónapot kibírunk ezek hiányában is. A kormányfő koronavírus járvány gazdasági hatásairól is beszélt. Elmondta, a gazdasági visszaesésről szóló előrejelzésekhez képest Románia jobban áll, mint amire számítottunk. Az állami költségvetés, a társadalombiztosítási és az egészségbiztosítási pénztár bevételei szempontjából a csökkenés kisebb, mint ahogyan azt előrejelezték. Bejelentette ugyanakkor, hogy a kormánynak az a célja, hogy legtöbb 2 éven belül a bruttó hazai termék legkevesebb 6%-át fordítsa beruházásokra.